Miguel Hart Bedoya, som dirigerte Kringkastingsorkestret og dette stykket her. Jó estét! Mindjárt belecsapunk a lecsóba, egy pár pillanat türelmet kérek, és akkor azonnal folytatjuk tovább. Így, ez az gyönyörű szépen. Folytatom tovább a harmadik résszel itt a Viewfinder-t a csatornán, mert megmondom őszintén, nekem nagyon tetszik ez a játék, úgyhogy üdvözlök mindenkit ismételten, folytassuk a játékot. It's different, isn't it? Mirren was passionate about her studies. Na most ezre már ránk egyébként itt is Fehérváron. Ez a kis eső. Szóval Mirren szenvedélyes volt a tanulmányait illetőleg, úgyhogy most Mirren világába kerülünk. Ezekkel már ugye már találkoztunk, ezekkel a képletekkel, meg egyéb dolgokkal. Ott egy cica, pici cica. I'm rather fond of this structure. It makes me feel tall. Higher we go. Fedezd fel a napon túl. Jók ezek a rajzok. Gyere, cica! Szia! Ami nekem is tetszik. Látom, ott vannak az első puzzle-ok is, mindjárt bele is megyünk. Ó, de nézz! Krumpli meg virslé. Egész szó néz ki. Maradjunk a volna. Jó az. Teljesen jó. Hú, ez mondjuk azért egy balesetveszélyes így. Valóság lenne és nem egy szimuláció, akkor azért kicsit murcos lennék emiatt. Érdekes, egy kicsit egyszerűbbre vették az egészet. Ó, és itt is van még egy. Hát még több van. És van egy tetőrész is. Ó, itt is van még egy. Több ezek a... Ó, itt is vannak még teleportok, az igen. Van egy pár. Hát azért minden világa is eléggé rendesen. Ó, bele tudok lesni. Ó, csalódás. Azért ez így nem jó. Ezt azért tényleg megcsináltak volna, hogy bele lehessen kukkantani. Ó. És van egy tévé. Már fél tudok menni? Pedig... itt majdnem. Föl akarok menni a tetejére. Nem megy. Ha megpróbálok ide hozni valami tárgyat, és akkor föltenni rá. Valami biztos, hogy el lehet mozdítani. Ahogy elnézem, Mirren egyébként nagyon inkább a tudománynak élt. Tehát ő a tudományos kategóriában volt inkább. Időjárási változók, kondíciók. Na, menjünk akkor lefelé. Ma este nem biztos, hogy teljesen végigjátszok egyébként Mirennek a világát. Megpróbálom ettől függetlenül. Nagyon szép egyébként ma este a holdunk is. Olyan 90%-nál van most a teli hold. Szeptember elején lesz egyébként teli hold. Most de valakit érdekel a dolog. És... de már most is egyébként, ha valaki kinéz itt a... volt fele, láthatja, hogy gyönyörű szép. Tehát tényleg nagyon gyönyörű szép. Jók ezek a tárgyak, tetszenek. Fényképezőgép. Távcsövek, egyéb dolgok. De olyan vagyunk, mint a gyerekek lennénk, mert olyan picikére ülünk be itt a székbe. Mint a kisgyerekek lennénk. Ma nem tudom garantálni azt, hogy végig tudok játszani mindent, mert várom a vihart. 9 óra fele ígérték, úgyhogy talán is legalább, ha egy órát tudunk játszani, akkor már jók vagyunk. Ez tetszik. Ez nagyon szép.
szép. Kisegér, kisegér, minden jobban belefér. Kíváncsi, hogy itt mit fogunk tudni összeszedni, milyen tárgyakat kell majd összeszedni. Mert feltételezem, ez a pálya sincsen meg tárgyak nélkül, amiket ugye össze kellene gyűjteni. Úgyhogy mindjárt össze is megkeressük az első tárgyakat, de előbb meghallgatjuk az első bejegyzést. I've been staring at the wall for hours. It's quite beautiful in the way that it imposes upon the sky. If you know where to look, you can already see that there will come a day when the blue skies we take for granted are gone. Replaced by some other darker color. I know it in my heart of hearts. But there's something hopeful about that purple. At the very least, it's not red. Igen, ki mondja azt, hogy egy nap majd az a kék, amit az égbolton látunk, majd egyszer igazából el fog tűnni, és megváltozik minden. De reményekkel teli az a lila, ami nem vörös. If I can't figure out what's going on with the purple wall before his next visit, then I will have to explain him its unintentional nature. I don't know what if I'll do if... it's not a glitch. Somehow I engineered a purple wall, which means its unusual behavior is a simple matter of an unbalanced equation that needs balancing. There's always a cause for an effect, no matter how foreseen. And all that's happened here is that the number is out of place. I will find it, and I will fix it. Nem tudom, hogy mi történik ezzel a lila fallal. Ha nem tudom kideríteni, hogy mi történt ezzel a lila fallal a következő látogatás előtt, el kell magyarázom neki, hogy ez egy teljesen, teljesen véletlenszerű természet. Nem elcsúszás. Valószínűleg valahogy én csináltam egy lila falat, ami azt jelenti, hogy a furcsa viselkedés egy egyszerű eredmény, egy kiegyensúlyozatlan képletből, amit ki kell egyensúlyozni. Mindig ok és okozat között van kapcsolat, bármennyire is előre láthatatlan. Ami itt történt, az annyi, hogy egy szám kilóg a többiből. Megtalálom és ki fogom javítani. Tetszik az elkötelezett természete. És ezek bolygók. A Marsot fettem éppen most föl, úgyhogy bolygókat kell találnunk, 9 darabot. Igazi kutatóhoz méltan, ugye az égboltot vizsgálja, ugye bolygókat kell találnunk, úgyhogy most bolygókat fogunk gyűjteni. Eluded Mirren. Unusual things, but useful in their own way. I wonder how you'll navigate them. Szóval, hogy itt Mirrent teljes mértékben megkavarták ezek a fajta épületek. What to call this violet infection? Hogy hívjuk ezt a lilás fertőzést? Wow! Nem akartam leesni. Tehát egy, kettő, akkor valószínűleg ezt a falat fogom minden majd kitni, vagy inkább ezt itten. Amúgy gyönyörű egyébként, nekem nagyon-nagyon tetszik. Fémes szerkezetek, gyönyörű szép virágokkal. Oh, hello! És most nincsen telefonhívás. Oh. Hát jó, akkor csináljunk egy olyat, hogy így. Ó. Oké. Akkor ezek szerint a hátteret lefényképezve, akkor az úgy kevés, tehát akkor valószínűleg egy falat fogok inkább csinálni. Á. Nem volt jó ötlet. Jó, akkor egy darabkát fogunk csinálni. Várjunk csak egy, kettő. És kettő kell. Jó, hát akkor nem izélünk el, rontunk el semmit, akkor ezt lefényképezzük a cicával együtt. Új, né, ezt elhelyezzük mögéje. What? It appears to be spreading, I'm not concerned. Úgy néz ki, hogy terjed, és... nem aggódom. Oké. Okay. Tehát most ez azt jelenti, hogy hiába van meg lefényképezve az elem, nem tudjuk az elemet felhasználni valamiért. Hát jó, akkor csinálunk ide egy átjárót. Védni. Remélem vissza tudok ugrani. Védni. Igen, így már egy kicsit nagyobb kihívás. Szóval amit eddig el tudtam
tüntetni falakat, most nem mennek a falak eltüntetése. Megváltoztak a játékszabályok a játék közben. Érdekes koncepció egyébként. Tetszik. Megnézek azért még valamit. Megnézem azt, hogy mi van akkor, hogyha én ezt kirakom ide. Nem csak és így, itt. Na, itt se látok semmi érdekeset. Jó, akkor menjünk. Megvan a mars, megvan a hely, megvan az első hanganyag. Most még egy dolgot azért kipróbálok. Föl tudok itt menni. Nem? Jó, minden esetre tehát érdekes, érdekes a koncepció itt. Menjünk tovább, én azt mondom, menjünk tovább. Nézzük meg a következőt. Oké. This is incredible. Lenyűgöző. The system is self-learning, ever-growing. It can be used to build structures, new buildings supported on its own energy. This could truly help push the principles of my research to new heights. I need to show this to Araya immediately. What a fond memory. Mirren was so excited about her work. Ambition is an infectious thing. Azt mondta, hogy ezek az elemek önmaguktól nőnek és önmaguktól változnak. Tehát, hogy ezáltal tud újabb struktúrákat létrehozni. Lélegzik, azt mondja, lenyűgöz, hogy hogy lélegzik. Érdekes egyébként az alapkoncepció, ugye a aranymetszés szabályait követi egy kicsikét egyébként maga az egész szerkezet. Lila színű levegőztető rendszerrel kapcsolatos dolgok ezek. Jó. Tehát megvan a... jegyzet. I didn't beat the infection. I transformed it, making the violet work for me in ways that will change everything. I spent days playing with it like I did with the first block set mom gave me as a child. The kinematics of what I have created are mind-blowing. I've always told myself that people will only flock to you once your work truly pushes the boundaries of what they think it's possible. With the Violet, we can do that and more. We can show them how to build new realities with a substance that breathes like a living organism, replicates with all the elegant momentum of a machine, but doesn't destroy unless we want to it. I have to do big things with the Violet. It's too monumental of discovery not to put it to good use. Nem gyűrtem le a fertőzést, átalakítottam, megcsinálva, rávélve a Lilát, hogy nekem olyan módon dolgozzon, ami megváltoztat mindent. Játszottam vele napokon át, mint ahogy csináltam az első matematikai képletekemmel, amit édesanyám adott nekem gyerekkoromban. A kinematikája annak, amit készítettem, lenyűgöz. Egyszerűen fölrobban, tehát mind-blowing, ugye az abszolút mértékben. Úristen, mennyire belassult a live-om. Várjál back. Csak amíg ezt olvastam, addig belassult az egész. Na várjál, megpróbálom ezt most így olvasni. Akkor még egyszer. Mindig mondtam magamnak, hogy az embereket csak az fogja hozzád vonzani, amikor kitolod azokat a határokat, amelyeket ők azt hitték, hogy az a maximálisan lehetséges. A Lilával többet tudok még ennél is. Meg tudom nekik mutatni, hogyan lehet új valóságokat készíteni egy olyan anyaggal, ami lélegzik, mint egy élő organizmus, meg lemásolja magát az összes elegáns gépek momentumával,
De nem semmisül meg addig, amíg nem mondjuk neki. Hatalmas dolgokat szeretnék ezzel csinálni. Túlságosan nagy eredmény az, hogy ezt veszendően hagyjuk. Pardon. Tietica? Na most volt lehető... Hoppá, oda néz. Tetszik. Tetszik, oda néz. Jaj, de hogyha lépek itt a földön, akkor így változik az egész táj is. Ezt lehet, hogy tényleg föl lehet használnunk az előnyünkre. De most ugye körbe megyünk, még körbe nézek egy picikét. Ó, itt vannak képek. Már ötte Rubik kocka. Oké, akkor ezt összerakjuk elsőre. Ne! Nem akartam a bögrét eltörni. Cica. Itt van a cica. Rajta. Nem. Úgy maradsz bögre, jó? Úgy maradsz, kérlek, jó? Rendben. Nem mozog! Maradj úgy! Maradj úgy! Na nézzük, hát akkor felugrunk ide. Klasszikus dobozos technika, ott van egy fotó, akkor a fotót kell majd elhelyezni a virágba. Mondjuk ide. Ez az... Igen, mert ezt meg tudom, ezt át tudom ütni, ezt nem tudom átütni. Oké, ez egy kép. Egyetlen egy képet majd tudok csinálni, az már egy haladás előre. Azért a kockát elviszem magammal. Jó kis Rubik kocka. És valahogy majd át kéne tudni mennünk a másik oldalra. Most mi van akkor, hogyha ezt lefény... Hát elég lefényképezni azért a teleportot, és azzal megvan oldva a probléma. Jé, át lehet fényképezni azért a teleporton. Értem. Érdekesek ezek a puzzle-ok. Where's that ringing coming from? Oh, hello. You made it. I'm so happy. Nice work. You see? You're near the end of this wild maze. At least as far as I can tell. The weather disruptor must be around here somewhere. It's Marin's life work, right? She must have stashed it away. Find it, and let's get you out of there. Hát ez nem lesz ilyen egyszerű szerintem. The weather disruptor. Marin's life's work. I see. Marin and the others developed a lot of potential solutions for your current climate worries. I'm sure one will be useful. Yes, I'm sure. Oké, tehát ugye az van, hogy most meg kell találnunk az időjárás megkavarót, ami megzavarja az időjárást. How high can we reach? Not even the sky can limit us. Milyen magasra tudunk menni, még az ég sem a határ, a csillagos ég sem a határ. Ez a szép magyar kifejezés. Na várjunk, tehát itt... Oké... Tetszik ez a szín itt. Tetszik, lenyűgöz a kinézet. Broken rose it later.
elromlott, majd később megtekint. I'm sure you noticed by now, but using film was always Mirren's idea. Mirren volt. One of her many passions. Mirren akart ezeket az izékat. Ó, megvan a híd. Hogy izékat használjunk, filmeket. Hát feltételezem, az lesz a megoldás, hogy el kell menni oda a másik oldalra. Föl kell építenünk a izét. Szircica. Tegnap meg ma volt lehetőség, egyébként valódi cicát is simogattam, és jól esett. Hát feltételezem, ez lesz a megoldás. Ja, és oldalról kell, aha, oldalról kell helyezzem, azért van itt a izé, ez a dolog itten. Ah, a perfect fit. An elegant solution. Az elég jól adja magát az izé a puzzle, tehát nem túlságosan bonyolult ebből a szempontból. Itt a film. És akkor le kell fényképezzem, gondolom, az egyik izét, az egyik átjárót, és akkor az átjáró után át tudok menni másik oldalra. Ilyen egyszerű. Ott, nem jó. Kicsit közelebbre kell rakni. Looking around me now almost feels like seeing into the future. How exciting to think that one day our cities could look like this, could breathe like this. It's never too early to change the world. Mindig lenyűgöznek ezek a struktúrák, hogy esetleg a városainkat így fognak kinézni, így fognak tudni lélegezni. Sosem késő megváltoztatni a világot. Érdekes az alapkoncepció egyébként, tetszik. Hát akkor... Always taking new information, mastering it quickly. Ingenuity. From what I've gathered, having a passion to strive forward is the first step to accomplishing many things. Many things. Kicsit ott elértek a szöveget, de nem baj. Most meg lehetünk dicsérve, hogy mennyire Mirren emlékeztetjük őt, és hogy hát milyen gyorsan tudunk információkat feldolgozni. Természetesen valójában nem így van, hogy azért nem vagyunk mennyire jók, csak a játék ezt így szeretni. Az emberek... Úr, ezek ma oda jó néz ki, néz. Ó, olyan, mint az épp, hogy hívják azt a töltött húst? Dorált húst? Jaj, hét akartam mondani, Stefánia szeret. Na, Stefánia szeret, csak kicsit másképp. Na, akkor menjünk a következő puzzle-okra. Kíváncsiak a következőkre. Mirren always loved her research corners. Azt mondja, a felfedezéseid egyszer majd kiadják egy felülvizsgált verzióban is. Violet Prize, objektum, objekt, hogy célok. 14-es valószínűleg ez az. Itt meg kell találnom majd a következő kis bolygót. All this work. I see now that it's only part of the solution. What we need is a grounded catalyst that can place full control over the atmosphere directly into our hands. A machine to offset the RISE project's nitrogen emissions. The missing piece of the puzzle that will bolster the architecture's weaknesses. Kate, can you archive this batch of results? I've a brilliant idea that I need to diagram. Okay. Most megkeresem a kis bolygót, és remélem, hogy ezen a pályán van. Nem, akkor maximum a következőn csak jó lenne megtalálni. Fölösséges izék dolgok, amiket majd odaadok Adeungnak játszani. Játszom vele. Hát talán nem ezen a pályán van az első izé, az első...
kis bolygó, mert maximum visszajövünk érte. Elvére 9 darabot kell összegyűjteni belőle, szóval biztos vagyok benne, hogy azért még sok minden teendőm lesz. Na de, nézzük meg, várjunk, ide kijövök. Whoops. Túlságosan sokat visszatekertem. All this work. I see now that it's only part of the solution. What we need is a grounded catalyst that can place full control over the atmosphere directly into our hands. A machine to offset the RISE project's nitrogen emissions. The missing piece of the puzzle that will bolster the architecture's weaknesses. Kate, can you archive this batch of results? I've a brilliant idea that I need to diagram. Jó, hát... Egyelőre nem úgy látom, hogy bármit is tudnék csinálni, és egyelőre nem. Oh. Tehát ezeket a tárgyakat nem tudjuk lefényképezni. Az biztos, hogy el kell helyeznünk 2 darab elemet, ami... Nem például rakta ezeket a cuccokat. Ott az egyik elem. Úgy ez egy bögre? Az egy bögre. Az egy bögre, várja. Az egy bögre! Bögre, ez nem jó. Jaj, még annyira meleg van itthon is, basszus kúcs! Nem voltam Balatonon, tényleg szüleimnél. Nagyon jó volt egyébként, jól éreztem magamat. És végre tudtam idén fürödni a Balatonban. Idén megvolt, nem hagytam ki. Tegnap is, mert ma is fürödtem egyet. Mondom, amíg meg nem jön a rossz idő, addig kihasználjuk a lehetőséget. Tetszenek itt az áramkörök. Rá fog jönni itt a megoldásra, nincs ezzel sem probléma. Várjunk, csak van egy ötletem. Jó. Esküszöm pedig az elemnek néz ki innen. Az elebb lefényképeztem és nem volt rajta semmi, tehát biztos, hogy akkor nem az. Jaj, basszus! Hát ki nem szúrja a szememet, hallod? Várjál! Megpróbálom most a fejem rejteni ezt a szart. Bingo! Ez szépen. Menjünk tovább. Tetszik. Tia-tica! Szép. Ide egy darab elemet kell majd elhelyezni, és ezek azok a falak, amiket át lehet ütni a fényképekkel. Oké. Meg is van a megoldás, de előbb még körbenézek. Tetszik, hogy tényleg mozognak a falak, hallott, tök jó, tényleg minden lélegezne. Mondjuk engem az ez zavarna, megmondom őszintén, hogyha tényleg ilyen lakásom lenne, és így mozognának folyamatosan a falak, hát nem tudom, engem zavarna. Engem zavarna. Emelkedj majd, raindrop, raindrop, esőcsepp, esőcsepp.
Ooh. Ezt fölvesszük. Okay, I do have a first build. I can't say that I'm happy with how it's turned out, but it is a start. That counts for something. Okay, I'll run the test just to have the data. After that's done, we'll leave this workspace behind and begin again. Tehát most megcsinálta az első próbát. Azt mondja, nincsen megelégedve az, tehát, ahogy meg sikerült, csak ez már egy jó indulás. Építő blokkok mindennek, azt mondja, hogy should make better modeling tools than your photo developing chemicals. Tehát, hogy jobb eszközökre van szükségünk, mint a te fotóc utcaidra, és gondolom ez az első modell itten. Úgyhogy mindjárt megnézzük ezt a festményt is. Nem találom a következő kisbolygót egyébként, csak ennyire vak vagyok. Mert őszintén megmondom, én szeretném megtalálni az összes titkot, az összes elrejtett dolgot. Én az a típus vagyok. Cica! Pica, pici cica, pica cicát akartam mondani, pici cica. Olyan szép cicák vannak egyébként a Balatonon, tényleg szüleimnek. Ugye amúgy is van két aranyos macskájuk, de van két nagyon gyönyörű fekete macska. Tényleg nagyon gyönyörűek. És nagyon édesek. Na jó, nézzük meg ezt a festményt, szerintem ebbe lesz valami elrejtve. Én nem is nekem valami esugja. Bár akkor mondjuk... Csak úgy néz ki, hogy ezt egy kicsit közelebb kell tenni. Nem csak... Nem... Nem, mert ugye mögöttem mindent eltüntet, azt nem szeretném. Hát akkor itt a lépcső. Hú, várja. Ez nagyon eltüntet mindent. Várja, és ha így csinálom? Bingo! Tudtam. Tudtam, hogy itt lesz elrejtve az egyik golyóbolygó. És most hogy fog fölmászni? Az a hatalmas nagy kérdés inkább. Elvileg ugye ezeket az összegyűjtött darabokat izé van. Roki, hogy itt a film, ez tök jó, csak... Lerakom még egyszer, várjál, lerakom még egyszer. Mondjuk így. Nagyon messze van az a baj. Ezt nagyon-nagyon messze le kell rakni, az a probléma. Várjál, kicseszek én ezzel. Perspektíva miatt nagyon macera. Film megvan, de a film az nekem itt nem segít. Az a baj. Valahogy úgy kéne elhelyezni, hogy a... Várjál! Van egy ötletem. Van egy ötletem. Fejebbről fogom elhelyezni. És úgy, hogy... Még mindig messze van. Várjál? Hát itt már egy fokkal jobb, de még mindig nem jó, annyira jó. Igen, mert... perspektíva miatt nagyon nem mindegy. Hú,
Már le tudok ugrani, meg tudok még egy fényképet csinálni, de aztán ennyi. Nem tudom, hogy tudok visszamenni. Hát mindegy, egyelőre ezt így hagyjuk. Gyere! És várjál! Aha. Igen. Van egy ötletem. Ez volt az ötletem. És akkor ezt fogom lefényképezni, figyeld meg. Ezt az egész rendszert. Azért, mert a trükk az az, hogy nem azért tesszük oda. A... nem az elemet tesszük a helyre, hanem a... Így. Tehát az alját el lehet tüntetni. Várjál. Na jó, menjünk tovább. Jól lenne ezzel csillagokat tudni nézni. Igen, már itt már megint azt kell csináljam, hogy a... De csak egy fényképet tudok csinálni. Felevinni el. Hát, sok megoldás itt nincsen, ha őszinte akarok lenni. Azok nem tudom egybe lefényképezni az egészet. Egy képet tudok egyedül csinálni. Jó. Igen, ahogy gondoltam. Igen, az is Lida terület. Tehát azt a Lida területet nem tudom. Hát akkor... Mert ugye ezt hiába fényképezem, mert ezt berakom ide. Ez ennyi, tehát ugye ezt egészíti ki. Tehát ezzel még nem tudok kimenni ebből a világból. Valahogy egy kiáratot kéne megtaláljak ebből az egész világból. Mondjuk magam alá helyezni, és akkor úgy. Esetleg az még lehet egy megoldás. De hogy kapcsolom majd össze ezzel? Az egyetlen megoldás, hogy körbe kell menni. De körbe csak akkor tudok menni, hogyha... És így... Tehát az alapkoncepció az nem volt hülyeség, amit kigondoltam, de mégse jó. A lilát nem tudunk átmenni, a lilát nem tudjuk lefényképezni. Tehát ugye, hogy kell csinálni? Körbe kell mennünk. Hol tudunk leesni?
Át tudunk-e mászni? Egy filmben van csak. Egyetlen egy képet tudok lőni, és azzal az egy képpel kell megoldjam ezt az egészet. Oké. Okay. Na, ez most már kihívás. Tehát erre azt mondom már, hogy ez egy már egy kihívás. Igen. Próbáljuk ezt akkor. És mondjuk fölmászni rá. Mondjuk ide. Menjek itt. Hát szerintem ezt kell lefényképeznem. Tetejével együtt. Ezt. Csak hogy helyezem el, az a kérdés. Gondolkodom, hogy egyáltalán az egész falun való átmászás egyáltalán beválhat-e? Mert... Eddig jó vagyok addig a pontig. Tehát ott még föl tudok menni, ott még tudok menni. Meg esetleg oda át tudok még menni, vagy átugrani oda. Ez nem véletlen van itt, az biztos. Próbáljuk így. Úgyhogy fölmerül bennem a kérdés, hogy ettől függetlenül, tehát hogy mondjuk oké, hogy fölmászok ide. De hogy tudok átmászni, mert ott meg ugye még nagyobb a még nagyobb az ugrási lehetőség. Hú.
Jó. Akkor most eljutottunk arra pontra, megint, ahol... Szerintem lehet, hogy kérek egy izét, egy hintet. Nincsen hintem. Akkor nem kérünk hintet. Akkor megpróbáljuk magunktól rájönni erre az egészre. Mi van, ha lefényképezem ezt a sarkot? Nézzük, hint. If you can't find something into the photo, try another angle. If you can't fit something into the photo... Okay. Tehát, hogy le kell tudnom, akkor viszont elvileg le kell tudnom ezt fényképezni egy másik szögből. Oh, fuck! Tényleg. From constraints. De azért másik technikám sem volt azért rossz ötlet, tudod, hogy akkor föl lefényképezni a rabot, átvászni a falon és akkor úgy átugrani. De... ez volt a helyes megoldás. Ah, shit! Igen, arra nem gondoltam, hogy a falon keresztül lefényképezni egy dolgot. Menjünk tovább, következő. I've been pondering about your search. I'm wondering... this weather disruptor? I know of it. If I'm right, then you're not too far away. Tell me, is this your solution to heal the world? Jó, van cica. Azt mondod, hogy ismered ezt az eszközt, és hogy nem sokára már hamarosan rálelünk. Ez jó dolog. Na nézzük, következő könyv. Solving Mirren's Puzzle. Four-sided cage. No way to top or bottom. Become a pencil, chilling suggestion. How does a pencil lift a battery? Critical flaw in an otherwise genius plan. Turn the battery into a pencil too, the brilliant Chilung strikes again. I think we are in danger of losing the plot here. Thank you, Hiraya. Chilung continues to insist that this pencil idea has merit. Suggestion, use the camera, me. Chilung on using the camera, no. Chilung and Hiraya continue to refuse things from Mirren. We are going to be here a while. Megoldani Mirren puzzle-ját, azaz rejtvényét. Négy oldalas zárka. Nem lehet átmenni felülről vagy alulról. Legyél a ceruza, mondta Chilung. Hogy fér bele egy, hogy tud egy ceruza felemelni egy elemet? Egy kritikus hiba egy amúgy lenyűgöző tervben. Alakítsd az elemet is ceruzává, megint, a brilliáns Chilung már megint ismét idevágott. Úgy érzem, hogy elveszítjük itt a fonalat, mondja, köszönjük szépen, Hiraya. Chilung továbbiabban folytatja azt, hogy az ő ceruza ötletenek van alapja. Javaslat, használjuk a kamerát. Én. Chilung, azt mondja a kamera használatára. Nem. Chilung és Hiraya nem engede egymásból az ötleteiből. Azt hiszem, mit teszünk egy ideig. És megvan a következő Pluto. Tök jó. Képzelet. Rotation must play a part. Forgatásnak van szerepe. Azt mondja,
térlátásnak is az, az oké. Azt mondja, hogy a végtelenséget ahhoz, hogy kezedbe tartsad, és egy órán át azért. Azt mondja, ó, megoldási javaslatok a géniusz tervezőtől magától. Not much of a guess, imagination is a must of everything we make here, close but no cigar. Fine quote, points worded, cheeky, Aaron, getting closer, I will allow if anyone can impress me with the design, it's him. Tehát, hogy mindenkinek elmondta, hogy mit gondol az ő megoldásáról. Megsukhatom a válaszomat? Bá, mindig nem jó gombot nyomok. Safe to say the party was a success. Alabang was right, as much as I hate to acknowledge his genius. I enjoyed myself, but there's still work to do. Kate, can you compile the solution submissions? I want to have a laugh going over them again later. This took it to collaboration always sparks innovation. You're collaborating too, with someone. The phone calls, they're lovely. I hope the two of you find your own sparks of innovation together too. Oké, kedves tőled, hogy annyira optimista vagy. Hát figyelj, végülis ez nem bonyolult, mert ugye az elemet kell csak elhelyezni, azaz ki kell... Visszavonom. Nem tudom lefényképezni az elemet. Oké. Hát, van egy ötletem, nem biztos, hogy a legjobb ötlet. Megvan! Ennyi! Meg egy Bambi! Despite the wonders of this complex machine, it doesn't solve the root problem of the increase in UV exposure and a decrease in oxygen output. It's a plaster on an open wound. I need to brainstorm further. Kate, can you note this annotation? I'm going to try something different. Actually, wait, let's get a photo instead. Na, szóval az van, hogy ugye most a megoldása nem oldja meg a különböző UV-sugárzás, illetve a légköri csökkenő levegő mennyiségének a problémáját. Viszont igen, ezt most szeretném folytatni. Én megoldottam közben egyébként a puzzle-t, mert nem volt túlságosan bonyolult az igazság. Hogyha az elemet nem tudom elmozdítani, akkor elmozdítom magát a valóságot. Szerintem egy tök jó megoldás az enyém. Viszont azon gondolkodom, hogy még tudok esetleg itt valamit kihozni ebből a pályaszakaszból itten. De valami össze, hogy itt még lesz valami. Körbenézünk. Meg akarom nézni a tetejét, mert ha a tetején itt van valami érdekes, akkor azt el kéne hozni! Nem volt. Hülye vagyok, miért nem forgattam az egészet? Azt a rotációnak szerepe van. Egyébként itt tök nem kellett, csak simán alávágtam az elem alá a terepet. Körbenézek még azért, nem tudom. Hopp! Látok valamit, várjunk csak, az érdekes volt ott. Az micsoda? Olyan, mint valami repkedőzék. Cuccok, várja.
mik azok? Ezek szerint nincs jelentősége. Érdekes, nem tudom, csak olyan fura volt, mondom, lefényképezem, azt megnézzük közelebbről, de... Amúgy ezt a játékot VR-ba el tudnám simán képzelni, ez kurva jó lehet VR-ba is. Ezt simán el tudnám képzelni VR-ban, ezt a játékot. Na jó, úgy néz ki, hogy ezt a pályát itt kilőttük ezzel az izival megoldással, tehát azért ez nem volt egy túl bonyolult megoldás, csak az igazság zavarta a tekintetemet az, hogy itt mintha még lenne még valami. Nem, nem látok egyszerűen semmit. Jó, mindegy, megvan oldva a probléma. Onwards and upwards. Előre és felfele. Menjünk tovább. Kettő optional, most egy meg is nyílt, akkor megnézzük az optionalt. Film. Vénusz. Megvan a Vénusz. Négy darab elemet kell összerakni. Feltételezem. Igen. Nehogy már ez ilyen egyszerű legyen. Komoly. Wait a minute. Ja, de... Várjál, nem jó? Várjál. Tehát egyszerre fényképezem. Mennyi filmem van? Kettő. Tehát két fényképből oldja meg ezt a problémát. Hát egyet csinálok róla. Az a baj, tehát egyből csak négyet tudok összehozni. Várjál, ez mégsem egyszerű, mint gondoltam. Na várjál. Mert ha alávágom a gépezetet, az ott csak egy elemet helyezik el, de nem tudok bemenni akkor magába az izébe, a szerkezetbe. Mert egyszerre fényképezem a gépet, akkor maximum alá tudom vágni az izének az elemnek. De az nem a megoldás sajnos. Így egy. Egyet fényképezek, az tök jó. Van egy új darab elemem. Tök jó, nagyon király. Szuper, és most kéne még egyet fényképeznem ahhoz, hogy ez működjön. Tudod? Még csak háromnál járunk.
Nem. Rá fogok jönni, rá fogok jönni, rá fogok jönni. Nem, ennyire nem vagyok buta pedig. Tárgyakat nem véletlenül tesznek oda, ahova tesznek a játékban. Az biztos. Gondolkodom, tehát vagyok. Két képet tudok csinálni. Négy darab elemre van szükségem. Tehát fontos kihangsúlyozni, hogy kettő képet tudok csinálni. Ha három képet tudnék csinálni, akkor alávágnám a rendszert ugye ennek. Nem így. Nem esünk le. Így. Ugye így alávágnám a rendszert. Sőt, nem is tudom alávágni a rendszert. Nem lehet vagy letükrözni azért a mennyiséget, hogy kettő látszódjon. Lehet, hogy majd lába ebbe fog belerokkanni ebbe a hülye puzzle-ba. Egy elemem van. A rendszer működéséhez négy darab elemre van szükség. A rendszert nem tudom alávágni az elemnek, mert abban a pillanatban eltűnik, mert nem lila elemről beszélünk, hanem piros elemről. A piros elemet nem tudom kiszedni ebből a dobozból, azért nem tudom kiszedni, mert nem kiszedhető. Viszont le tudom duplikálni, de az, hogyha leduplikálom, az csak egyetlen darab duplikációt fogok csinálni. Ami eddig nem baj, csak ott jön a bibi, hogyha megisem a kettes duplikációt, akkor mindig csak három darab elemem van. Ugye ez eddig biztos. És itt már nem tudok több képet csinálni. Innen fogjuk folytatni, jó? Innen fogjuk folytatni, ettől a puzzle-től kezdve.
Mert én határozottan úgy érzem, hogy ezt meg szeretném oldani, viszont én most kezdek nagyon elámosodni. Úgyhogy szerintem én most itt elbúcsúzom, én megköszönöm szépen az eddigi figyelmet, ez most egy rövidebb live volt, majd folytatjuk ezzel a játékkal. Addig is kívánok nektek jó pihenést, szép álmokat, jó éjszakát, sziasztok!